A Rákosmenti mezei őrszolgálat téli feladatai között a falopások visszaszorítása, valamint a hajléktalanok rendszeres segítése és ellenőrzése is egyaránt szerepel. A mezőőrök mindezeket a teendőket ebben az évszakban is ellátják, emellett folyamatosan járőröznek a külterületeken. Az 5 fővárosi kerület területén társulási formában működő Rákosmenti mezei őrszolgálat az év 365 napján végzi esedékes teendőit, így a téli időszak beköszöntével is vannak olyan szezonális feladatok, amelyek kiemelt mennyiségi munkát biztosítanak a szervezet munkatársainak. Ólá Csaba intézményvezető elmondta, hogy a hideg idő beköszöntével a falopások okoznak fejtörést a szolgálat tagjai számára. Azonban néhány évvel ezelőtt bűncselekménynek nyilvánították ezt a tevékenységet. Ez pedig a mezőrök dolgát nagyban megkönnyítette. Különbséget kell tenni nyilván, tehát bár az önök kerületében nincs sok hajléktalan, nem él sok hajléktalan, viszont ha ők szednek egy kis száradékot, szárazfát nyilván, hogy ne fagyjanak meg a télen, az megint egy más megítélés alá esik, illetve ami nagyobb probléma az, hogyha valaki eladásra, tehát gazdasági haszonszerzés miatt vág ki akár több köbméter fát, nyilván ezeket a elkövetőket próbáljuk elkapni. Rákos mentén a hajléktalanok száma elenyésző, a rájuk való rendszeres odafigyelés viszont a jelenlegi évszakban szintén kardinális feladat, utalt rá az intézményvezető. Minden szolgálat megkezdésekor napközben, illetve szolgálat végeztével a kollégák visszatérően ellenőrzik a hajléktalanokat, szükségük van-e valamire, fáznak, nem fáznak, élelem, stb. Vöröskereszt munkatársait visszük be a helyszíne, hogyha olyan a hóhelyzet, vagy esetleg annyira sáros a terület, illetve a kollégák megpróbálják rábeszélni őket, hogy menjenek be a melegedőkbe. A közelmúltban zárult le a háztartásban feleslegessé vált nagy darabos hulladékok díjmentes elszállítása Rákos mentén. Az akció zavartalan lebonyolításának fenntartásában a 17. kerületi rendőrkapitányság, a helyi polgárőrszervezetek, valamint a közterület felügyelet mellett a mezőrök egyaránt részt vettek. Ólá Csaba kitért rá, hogy munkatársai a lomtalanítással összefüggésben két bűncselekményt is felderítettek. Ugye a mezőri szolgálat is kitett magáért, mind a külterületeket, mind a belterületeket ellenőriztük egyszerre. Két esetben volt olyan, hogy egyszer veszélyes hulladékot szerettek volna lepakolni, illetve egy kb. 8 köbméter inert hulladékot szintén le akartak rakni, de kollégák jelezték a közterületfelügyelőknek, és meg lett oldva a probléma. Amennyiben bárki bármilyen kihágást vagy szabálysértést, szemetelést, illetve természetkárosítást tapasztal, arra vonatkozó bejelentését a Rákosmenti mezei őrszolgálat 0620 331 80 01-es ügyeleti telefonszámon tudja megtenni.